Gyertek testvéreim, imádkozzunk! Ami segítségünk jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örökkévaló, igaz Isten. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól, aki adta önmagát a mi bűneinkért, hogy kiszabadítson minket egy jelen való gonosz világból. Istennek, a mi Atyánknak akarata szerint, akinek legyen dicsőség örökkön, örökké. Amen. Kedves ünneplő testvéreim, kedves gyülekezet, énekeljük kezdő énekül Isten dicsőségére a 153. énekünket. A 153. éneket énekeljük annak első és második szakaszán. 153. ének így kezdődik. Itt van Isten köztünk, gyertek őt imádni. Hallgassátok meg, kedves testvéreim, Istennek szent igéjét, ugyanint azt felolvasom Mózes első könyvéből, a 28. rész első 16 verséből. Így szól Isten igéje. Jákob pedig elindult Beérsebából, és Hárán felé tartott. Elért egy helyre, és ott töltötte az éjszakát, mert a nap lement. Fogott egyet az ott levő kövek közül, a feje alá tette, és lefeküdt azon a helyen. És álmodott. Egy lépcső állt a földön, amelynek teteje az égig ért, és Isten angyala jártak azon fel és le. Odafönt pedig az Úr állt, és ezt mondta: Én vagyok az Úr, atyádnak Istene. Ezt a földet, amelyen fekszel, neked adom, és a te utódaidnak. Annyi utódod lesz, mint a földpora. Terjeszkedni fogsz nyugatra és keletre, északra és délre, és általad nyer áldást, meg utódod által a föld minden nemzetséget. Mert én veled vagyok, megőrizlek téged akárhová mégy, és visszahozlak erre a földre. Bizony nem hagylak el, amit be nem teljesítem, mindazt, amit megígértem neked. Amikor Jákob fölébredt álmából, ezt mondta: Bizonyára az Úr van ezen a helyen, és én nem tudtam. Félelem fogta el, és reszketés, és így szólt: Milyen félelmetes ez a hely! Nem más ez, mint az Isten háza, és a mennymagja. A kegyelem szent Istenet tegye áldottá az ő igéjét, hogy Krisztus beszéde lakozzék mi bennünk gazdagon, mi pedig sok és áldott gyümölcsöt teremjünk az ő dicsőségére. Gyertek testvéreim, imádkozzunk, valljuk meg együtt, itt Úr Isten, örökkévaló és mindenható Atyánk, íme egybegyűltünk itt, és a szentek egyességében
az angyalok és kipleszült lelkek társaságában trónusod elé visszük áldozatunkat. Megvan és megismerjük szent felséged előtt, hogy mi szent bűnösek vagyunk, bűnben fogantatva, hajlandók minden rosszra, és soha meg nem szűnünk áthárni szent lelkesedéget. Mikor ezt cselekedjük, igazságos ítéletedből romlást és kárhozatot vonunk magunkra. Mindazáltal, Urunk, várjuk, hogy téged megbotránkoztattunk, és kárhoztatjuk magunkat és bűneinket, igaz önbánattal kérve, hogy a te kegyelmed jöjjön segítségünk nékünk. Alázattal kérünk, szerető, irgalmas Atyánk, hogy könyörülj rajtunk. Töröld el bűneinket, növeld és sokasítsd meg rajtunk napról napra szent lelked ajándékait, hogy igaz önbánatunk teremje a megtérés gyümölcseit, amelyet keresünk előtted. Vallást teszünk azért a te színed előtt, hogy egy szent fiadba, a mi Urunk Jézus Krisztusba vettük egyedül, hitünket és reménységünket, bizonyosak lévén a felől, hogy hitáltal részeseivé lehetünk a te benne jelentett kegyelmednek, melyet adj meg nekünk itt, és az örökké valóságban, az ő nevére. Amen. Bűneink megvallása és hitünkről való bizonyságtételünk után halljuk meg Isten kegyelmes válaszát, mikor is így szól mi hozzánk az Úr, az ő igéje által. Úgy szerette Isten ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogyha valaki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök életet legyen. Amen. Isten dicsőségére és az ige hallgatására készülve énekeljük a 25. Zsoltár első három szakaszát. Énekeskönyvünk 25. énekét énekeljük a 25. Zsoltár első három szakaszát. Az első szakasz így kezdődik. Szívemet hozzád emelem, és bennem bízom. Amen.
Istennek az a szent igéje, amely által szólni hozzánk az Úr a délelőtt, írva található Mózes első könyvében, a 28. rész 16. versétől kezdve a 22. verség. Hogy Isten igéje miképpen van megírva ezen a helyen, Mózes első könyve 28. részében, 16. verstől kezdve. Felolvasom, hallgassátok meg kérlek, figyelemmel, és Isten igéhez illő lehet. Amikor Jákob fölébredt álmából, ezt mondta, bizonyára az Úr van ezen a helyen, és én nem tudtam. Félelem fogta el, és reszketés is így szólt. Milyen félelmetes ez a hely. Nem más ez, mint Isten háza, és a mennyapja. Reggel fölkelt Jákob, fogta azt a követ, amely a fej alja volt. Fölállította a szent oszlopként, és olajat öntött a tetejére. Azután elnevezte ezt a helyet Bételnek. Azelőtt Lúz volt ennek a városnak a neve. És ilyen fogadalmat tett Jákob, ha velem lesz Isten, és megőriz ezen az úton, amelyen most járok, ha ad nekem ételül kenyeret, és öltözetül ruhát, és épségben visszatérek apám házába, akkor az Úr lesz az én Istenem. Ez a kő pedig, amelyet szent oszlopként állítottam föl, Isten háza lesz, és bármit nekem, a tizedékeket adom. Ez a kő pedig, amelyet szent oszlopként állítottam föl, Isten háza lesz, és bármit adsz nekem, a tizedékeket adom. Kedves testvéreim, bizonyos szempontból ez a mai prédikáció, ez a mai igehirdetés egy rendhagyó igehirdetés lesz, egy másfajta prédikáció, mint amit általában tőlem megszokhattatok. Rendszerint úgy szoktam prédikálni, és úgy szoktam az igét hirdetni, hogy a prédikációnak a végére derül ki, hogy mi az igazi üzenet. Mi az a tanítás, az a tanulság, az az üzenet, amit haza kell vinnünk magunkkal a templomból. Rendszerint úgy prédikálok, hogy csak a prédikáció végére, úgy 20 perc múlva derül ki az, hogy mi a legfontosabb, mi a lényeg, mit kell hazavinni. Ezen a mai vasárnapon másképp lesz, és ez lesz benne a rendhagyó. Mégpedig az, hogy most a prédikáció elején elmondom a lényeget, elmondom, hogy mi ennek a mai igének, és az igehirdetésnek a lényege, mi az üzenete. És utána majd egy kicsit részletesebben kibontom, hogy miért mondom azt, amit mondani fogok. Vagyis most mindjárt az elején bejelentem nektek, kedves testvéreim, hogy ez az igehirdetés arról szól, hogy Istennel a zsákutcában lehet találkozni. Sok-sok embernek kérdés ez. Hol van Isten? Hol lehet vele találkozni? Főleg amikor életünk vonalban van, amikor terveink vannak. Akkor kérdezhetjük, de hol van az Isten? Miért nincs itt, vagy miért nem látom őt? Vannak emberek, akik újosan kérdezik ezt, hogyha van Isten, akkor miért nem mutatja meg magát? Hol van az az Isten, akiről a templomban prédikálva? Na, hol van az az Isten? Hogyha az a kérdésünk, és ez sok embernek, mindenkinek kérdése lehet, akár így, akár úgy, hogy hol lehet találkozni Istennel, akkor most az elején elmondom, az Istennel a zsákutcában lehet találkozni. Akkor, amikor az életünk beszűkül, amikor a lehetőségeink beszűkülnek, amikor úgy érezzük, hogy innen nincsen tovább, akkor az ige azt mondja most nekünk, hogy Istennel azon a helyen lehet találkozni, a zsákutcában. Ez azoknak az embereknek, akik most válságban vannak, és tele vannak félelemmel. Azoknak az embereknek ez egy örömszerűen. És azt hiszem, hogy az Úristen ne félj, mert amikor te úgy érzed, hogy vége mindennek, én ott vagyok, én várok rá, ott fogsz velem találkozni. De azoknak az embereknek, akiknek az Isten csak valami név, és csak gúnyolódnak az Úristenre, és nevetnek rajta, azoknak ez egy figyelmeztetés. És azoknak azt mondja, vigyázz, hogy mennyire képzeled be magad, mennyire gondolod azt, hogy Isten nélkül le tudod élni az életedet, mert egyszer zsákutcába kerülsz. Én akkor is ott várom rá. Szóval akár így, akár úgy, akár félelemmel, akár reménységgel, de az ige azt mondja most nekünk, hogy az Úristen a zsákutcában vár ránk, és ott találkozni fogunk vele. Lássuk, hogyan történik ez. Ez a régi történet, amit felolvastam nektek, azzal kezdődik, hogy Jákob, az Ószövetségnek az egyik legismertebb figuráról, Jákob menekül. Otthonról menekül. Néhány órával korábban ennek a Jákobnak mindenek volt.
mint egy herceg, úgy élt az ő szülői házában. Mindene meg volt, amit annak idején egy ember magának kívánhatott és vágyhatott. Még csak dolgoznia sem kellett, mert anyuci mindent elkészített neki. Anyuci mindenről gondoskodott, és Jákobnak mindene meg volt, mert anyuci gazdag, anyuci kedves, mindene megvan, semmiért nem kell dolgoznom, fáradnom. Egy tökéletes hercegi élete volt. Mindene meg volt, amit csak el tudott képzelni és várni magának egy akkori fiatalember. És ez a csodálatos, könnyen és nagyon szép élet egyik pillanatról a másikra megváltozik. A történet elején egy menekülő Jákobbal találkozunk, aki menekül otthonról, menekül a családi házból. Minden otthon kellett hagyjon, ami valamikor számára a békességet, az örömöt, az életet, a csodálatos életet jelentette. Mondhatnám, hogy egy szál ingben menekül. Semmit nem tud vinni magával. Sőt, egy kicsit érdekesebben akarni fogalmazni, úgy is mondhatnám, hogy az a ruha, ami rajta van, amiben menekül, az mai értelemben inkább a pizsamához hasonlít. Vagyis, mintha éjszaka kellett volna kiugorjon az ágyból, és menekülje, és egy szál pizsamában, egy szál ingben menekülje otthonról. Néhány rövid óra leforgással gyökeresen megváltozik az élete. Menekülnie kell. Mi történt vele? Azt hiszem, sokan ismeritek ezt a történetet, hogy mi is volt a háttérben. Az történt, hogy valamivel korábban Jákob becsapta a testvérét, az édes testvérét, az ikertestvérét. Elcsapta tőle az elsőszülöttségi jogot. És utána, nem sokkal később, becsapja az ő vaksi édesapját is. Visszaél az ő édesapjának, az idősapának a jó hiszeműségével. Visszaél azzal, hogy az apa nem lát már egészen jól, hogy az érzékszervei nem működnek tökéletesen. És az édesapától elcsalja az elsőszülöttségi jogot, az apai áldást, amit a másik testvér kellett volna hamarabb megkapjon. És ez annyira felbőszik az idősebb testvért, az ikertestvér Izsont, hogy megesküszik, hogy megöli a testvérét. És akkor a testvér, a fiatal testvér menekül otthonról, settében menekül, semmit nem tud magával vinni. Még csak annyi lehetősége sincsen, hogy becsomagoljon magának valamit az útra. Például egy melegebb ruhát, vagy valami kenyeret, vagy egy kicsi innivalót. Még egyszer mondom, úgy menekül, hogy csak a ruha van rajta, mint egy pizsamában menekül, az éjszaka kellős közepén. Menekül Jákob, és a pusztába érkezik meg, ahol már elbújni sem tud, mert nincs sem olyan rejtek hely, csak a nagy síkság. És itt már tudja, hogy ha ide megérkeztem, itt utolérnek a testvérem, itt már nem tudom beásni magam a föld alá. Itt most valószínű, ez az én új életemnek az utolsó napja. Érthető tehát, hogy tele van rettenéssel, félelemmel. Mi lesz ezután? Ez az ősrégi történet, kedves testvéreim, nem csak egy ősrégi történet. Ez a közel 4000 esztendős történet. Ez egy modern történet, egy mindenkori történet, ami újra és újra megtörténik. Gondoljátok el, hogy Jákob életének egyszer csak egy adott napján, pillanatán eljut oda, hogy vissza kell gondoljon arra, hogy mi volt korábban ő, és mivé vált. Milyen volt korábban az élete, és hol tart most. Időnként megtörténik velük, hogy le kell lassítani, meg kell várni, és végig kell gondolni azt, hogy mik voltunk valamikor, és hová jutottunk. Mi történt velünk, hogy oda jutottunk, ahol vagyunk. Megtörténhet ez úgy, kedves testvéreim, hogy a történelem az egy olyan fordulatot. Olyan politikai párt, olyan hatalom kerül a hatalomra, amelyik azt mondja, mindent elveszek tőletek. Amiért eddig küzdöttetek, amiért eddig dolgoztatok, azt mindent elveszek, és földönfutók lesznek. Volt ilyen. Tudjuk nagyon jól, hogy nem is egyszer volt ilyen a történelemben. A legutóbbi úgy hívták, hogy kommunizmus. Amikor hatalomra került egy olyan párt, amelyik a feje tetején állította a világot. Akinek volt valami, annak semmilyen nem lett. És akinek semmilyen sem akar, továbbra is semmilyen sem marad, de legalább azt hitte, hogy ezen túl ő fog majd dirigálni, és ő fog uralkodni. Volt ilyen a történelemben, és ne gondoljátok, hogy soha többé nem lesz. Úgy figyelmeztet ez az idő, hogy vigyázzat. Most, akik mi annyit nyafogunk, és jajlunk, és panaszolunk, hogy milyen nehéz, és hogy milyen drága. És közben valójában olyan jól megy a dolgunk, mint soha senkinek ezen a világon, megtörténhet, hogy olyan változás a politikában, hogy mindent elveszítesz. Mindent elveszítünk, én magam is. És egyszer csak feje tetejére áll a világ, és gondolkodhatunk, mint Jákob, hogy
Mennyi mindenünk volt, és sajnálkoztunk, és sajnáltattuk magunkat. És nem volt elég, és többet akartuk, és most nincs semmi. Ez az egyik lehetőség. De az, amit Jákob átél, az másfajta formában is megtörténhet velünk. Ilyen pusztasság, amiben belejutott ez a menekülő Jákob, hogy csak egy ruha van rajta is. Egy nap alatt elveszített mindent. Ilyen pusztasság lehet az életünkben az öregség. Az évek múlnak, rohanunk az évek, és a fiatalok, akik ma fiatalok, napról napra erősebbek, és azt hiszik, hogy ez az életük végéig majd így lesz, hogy napról napra erősebbek leszünk, és több lesz, és még többet elérünk. És egyszer csak ott állnak nagyon-nagyon megöregedve, nagyon-nagyon megoltalva. És ott állnak, és csak ezek hol vannak a régi tavaszok? Hol van az én tüzes lelkem? Hol van az én izomnyelőm? Hol van az, ami valamikor, amire olyan nagyon-nagyon büszke voltam? Hol voltam és mit élettem? Nagyon sokszor mondták nekem ezt idős emberek, hogy tisztetes úr, nézze meg, hogy mit élettem, nézze meg, hogy mit változtam. Hát ilyen Jákob élmény, ez ilyen pusztaság élmény, az öregedés, amikor egyszerűen mindent úgy érez valahogy, hogy elveszített. De ilyen pusztaság élmény lehet, amikor valaki halálos betegségben elveszik meg. Megjelenik a testeden, a testé valakinek egy kicsi folt, egy kicsi tiltés, előbb nem is ez komolyan kenegetett ilyen-olyan kenőcsel, ez csak nem múlik. Aztán egyre nagyobb, és orvoshoz mész vele, és akkor máshová irányítanak, aztán kivágják, és elküldik egy autópsziára, egy vizsgálatra azt a szövetmintát, és jön a hír, hogy nem csak ez van a testedre, hanem az egész testedet elborítottam meg rá. A májat, a vesétet, a tüdőnek, az agyadat, mindent, és meg vannak számlálva napjai. Ez egy ilyen pusztaság. És az ember romlott le és romlik ebben a súlyos gondnak a betegségben, amikor soha nem tudja este, hogy lesz-e holnap reggel, és reggel nem tudja, hogy lesz-e ma még este, amit ő megjön és ott leállhatja a gyermekei. Az egy ilyen pusztaság az életünkben, és sok-sok ilyen pusztaság, amikor váratlanul kiderül, hogy most valami teljesen megváltozott az életedben. Ma még nem volt minden, következő pillanatban menekülsz, nincs tele majd, pusztaságban vagy, úgy, ahogy ez Jákobbal megtörtént. Ne gondoljátok, hogy ez egy mese, amit nem van. Ez egy hétköznapi történet. Bármikor, bárkivel megtörténhet ez. Azt mondtam az előbb, kedves testvéreim, hogy Jákob úgy menekült, hogy nem vitt magával semmit. Most ezt a mondatomat mindjárt ki kell javítanom, és azt kell mondanom, hogy de mégis itt valamit magával Jákob. Mégis itt valamit magával. De ez pont az, amit nem szeretett volna magával vinni. És ez a lelkismerete. A súlyos, nehéz lelkismeret. Na ezt otthon hagyta volna. Ezt valahol elhajította volna az úton, de ezt magával jelente. Minden rettenetes nagy követ, a rossz lelkismeretét, azt, hogy bűnkövetett el, hogy becsapta a testvérét, hogy átverte az édesapját, hogy gonoszságot követett el. Ezt magával viszi, és ettől nem tud megszabadulni. Futhat, mint az őrült akármilyen messzire. Futhat sok ezer kilométerre, de ettől a terektől nem tud megszabadulni. Otthon hagyott mindent, de ettől nem tud megszabadulni. A nehéz lelkismeretet, azt az ember magával kell vinni. Akárhová futna az ember, akármilyen távoli idegen országba. Ülhetsz el akármilyen repülőre, vagy ülhetsz akármilyen vonatra, hogy messzire menjél attól, amit az ember valahol a múltban elkövetett, magadra viszem. És az életünket, ha egy robogó vonathoz hasonlítjuk, akkor visszük magunkkal tovább. Visszük azt én is, ti is, mindenki, amit elkövettél a múltban, nem tudsz tőle megszabadulni, mint egy nagy nehéz teher, és azt mindent elmagadtál. Ez körülbelül olyan, kedves testvéreim, amikor régen, a régi világban, még Jákob idején, ha valaki gyilkosságot követett el, akkor azt úgy büntették, hogy a holttestet hozzákötözték a gyilkosnak a hátához. És attól kezdve akárhová ment, a holttestet vitte magával. És az a holttest ott volt rajta, és nem szabadulhatott meg tőle. És amikor a holttest, akit ő meggyilkolt, már oszlásnak indult, és már bűzös volt, és gennyezett, akkor is a hátán kellett maradjon. És akárhová próbált menni, minden ott volt a hátán a bűnnyel, hogy ez az ember gyilkos, nézzétek meg, viszi magával a bűzt, viszi magával a szennyet, és nem mehetett emberek közé, és nem mehetett kocsmába, és nem mehetett színházba, és nem mehetett szórakozni sehova, mégis természetesen mehetett, mert ott volt a hátán a holttest, amit magával kellett szinten meggyilkolt valaki. Így gondolkodtak a régiek. Úgy gondolták, hogy ha ezt nem viszed magaddal, nem szállsz magadba soha.
Kell ilyen magaddal, hogy emlékezz rá, hogy mit követtél el. Arra gondolok, kedves testvéreim, hogy mi lenne, képzeljétek azt el, mi történne velünk, hogyha gyermekkorunktól kezdve hiába mosakodnánk, semmiféle szennyet nem tudnánk elmesni magunkról. Képzeljétek el, hogy gyermekkorunktól kezdve, ami szennyánknak, minden por, meg sár, amivel játszottunk, meg minden masszat, amiben belenyúltunk, az nem menne rólunk, akárhogy próbálnánk mosakodni. Hogy néznénk ki ma? 30, 40, 50, 60 évvel később, ha gyermekkorunk volt, akkor színcsapak oldanánk. Van a víz, amilyen lemoshatjuk, de mi lenne, nem tudnánk lemosni? Most arra kérem, képzeljétek el, mi lenne velünk, milyenek lennénk, hogyha minden gonosz lett, minden gúnyos szó, minden gonosz gondolat, amit nyíltan titokban valaki legelkedett, az szennyé, mocsokká alakulná rajtunk. Ami belül van a lelkünkben, az kívül közel rajtunk, sár vagy piszok formájában. Hogy néznénk itt mindannyian? Értitek akkor, hogy Jákobnak miért olyan érdekes az élet, és hogyan jelképezi azt, hogy ő most nagyon nagy bajban van, becsapta a testvérét, meg becsapta az édesapját, menekülnie kell, de hová menekülnek? Viszi magával mindenhova, a szentét, a bűnét, a romosságát. Hát ilyenek lehetnénk mi, hogyha valaki közbevelítne, hogy egy kicsit valami más is történjen az életünkben. Így olvassuk, hogy Jákob megérkezik egy pusztaságba. És a pusztaságban most már nagyon-nagyon elfárad. Egész nap csak rohan, órákon, 12 órára, 18 órára csak rohan. De most megérkezik a pusztaságba, és a nap lenyugvóban van, és most már nem tud tovább fogni, egyébként is meg kell egy kicsit pihenni. Így olvassuk, hogy Jákob lefekszik, és egy követ tesz a feje alá pánkosként. Ez egy régi szó, azt jelenti magyarul, hogy párna. Egy kő van a feje alatt. Lehet, hogy valakinek eszébe jut erről a jelenetről Kodály Zoltánnak az a csodálatos szépének, aminek az a neve, hogy Kodály esti dal. És így kezdődik, hogy erdő mellett estélettem, sumán fejem alá tettem, összetettem két kezemet, úgy kértem Istenemet. Én Istenem, adj át szállást, már meguntam a járkálást. A járkálást, a bújdosást, az idegen földön lakást. Ez a Kodály esti dal. Mi a különbség Jákob és Kodály magyar vándorla között? Mi a különbség? Az, hogy Kodály magyar vándorának van még egy subája. És az a suba, az puha. Azt azért össze lehet hajtogatni, és arra még nem tudjuk tenni nyugodtan tenni. De Jákobnak nincsen csak egy kő a fej alatt. És érezzük, hogy ez mekkora nagy különbség. Kodály Zoltán vándorla még imádkozik az Istenre, ez én Istenem adjál szállást. De Jákob nem imádkozik. Nem olvassuk róla, hogy csak egy imádságot is elmondanom. Istenem, elfáradtam, üldözz meg, mentsél meg engem. Nem imádkozik. Milyen érdekes. Olyan családból származik, ahol az édesapa vagy apa hívő ember volt. Ő rengeteg történetet kellett halljon arról, hogy milyen volt a nagyapám, és milyen volt az édesapám, és hogyan segített rajtuk az Úristen. És ő nagyon sokszor láthatta azt, hogy az édesapja, nagyapa hogyan imádkozik. Ő egy olyan környezetben nőtt fel, ahol hívő emberek voltak. De róla nagyon később olvassuk, itt még nem, csak sok-sok év múlva olvassuk. Év múlva történik, hogy összeteszi a kezét és imádkozik Istenhez. Ilyen is van, testvérem. Vannak fiatal menekülő emberek, fiatalok, akik azt hiszik, én jól meg tudok lenni Isten nélkül, és ügyülök én az Istenre. Mit érdekel engem? Megvan mindenem. Az én erőmmel kiharcoltam mindent, akármit el tudok érni az életben. És lefekszik este, és eszélyesen jut, hogy ebből nem lesz reggel. Milliók élnek így, hogy azt hiszik, hogy minden így jó, ahogy van. Jákob nem imádkozik. Egy szóval se kéri, hogy Istenem, adjál nekem most egy voltálmat. És kő van a fejem alatt. Nem tudom, érzékelitek-e, hogy ez a kő nagyon gyakran tényleg ott van a mi fejünk alatt is. Néha lefekszünk este, és arra ébredünk éjszaka, hogy van nagyon kemény ez a párna. Van nagyon forró ez a párna. Az ember felébred, és akkor püföli a párnáját, és megrángat, és megfordítja, meg forró. Nem tudok rajta ülni. Hát nem a párnák alatt rajta. A párnák az ugyanolyan. A lelkeden van a kő, és amiatt nem tudsz pihenni, nyugodni, mert a fejed alatt az a teher van, magában, a szíveden van, a lelkeden van, nem tudsz aludni. És mégis elalszik Jákob. Vajon fog átadni valamit? Azt mondják a naptudósok, kedves testvéreim, hogy nincsen olyan éjszaka, és nem történhet meg velünk az, hogy egy éjszaka leálmodjuk. Legfeljebb nem emlékszünk az álomra, és ezért most nem tudunk már
következő fordulatos ebben a történethez. Azt mondják a tudósok, hogy ha valaki azzal is dicsekszik, hogy azt mondja magáról, hogy én nem álmodok soha, az nem mondhat igazat, mert mindenki álmodik, legfeljebb reggel nem álmodunk, vagy nem emlékszünk az álomra. Azt mondják a tudósok, hogy ez úgy van, hogy az álom segít bennünket abban, hogy a lelkünknek a terhei felszabaduljanak, és hogyha ez nem történik meg, akkor abba bele lehet gondolni. Akkor maradunk álom nélkül, hogyha gyógyszereket szedünk, ha altatókat szedünk, és az altatókkal kiütjük magunkat. És az altatóval kiütjük az agyunkat, a lelkünket, akkor nem fogunk álmodni, de hogyha nem álmodunk, ez olyan feszültségként gyűlöz az életünkben, hogy később tényleg összehoppan az életünk. Sokan vannak, akik azt hiszik, hogy egy altatóval megoldják az éjszakájukat, de vigyázzat! Ez nem fog segíteni sokáig. Nem véletlen, hogy Jákob, aki ilyen rettenetes nagy bajban van, ő is álmodik. Erről is vita van kereséseiről az emberek, miért álmodnak, és mit álmodják azt, amit álmodnak. Van úgy, hogy egyszerűen csak túl sokat zavártál este. Olyan sokat tettél, hogy eléged az ujjaddal. És akkor valahol fogsz álmodni. Megterheled a testedet. Gyermekkoromban ezt úgy mondták az egy szülővárosomban, hogy ne egyetek este tojást, mert ha tojást eszel, akkor bivajokban fogsz álmodni. Megterheled a testet, nem fogsz álmodni. De ha valaki a lelkén terheli meg, akkor is valahogy fog álmodni. Nagyon érdekes ez szerintem. Lehet, hogy azért álmodod azt, amit álmodsz, mert valami külső hatás van rád. Nyitva van az ablak, bejön a hideg levegő, elkezdesz fázni, és azt álmodod, hogy valami rettenetes hideg vízbe tettek be, vagy hogy az északi sarkon jársz. Felébredsz és megtakarózol, és mondhatod, hogy milyen is el. Lehet, hogy kicsit a tested álló közben, és elsipad a tenyered, a kezed. Azt álmodod, hogy hangyák mászkálnak rajta. Felébredsz és megigazítod magad, és folytatod az álom. De azt mondja a Szentírás, az is megtörténik, hogy Isten szólít el az álomban. Jákob jó könyvében olvassuk ezt, hogy Isten szól így is, úgy is. Szól álomlátás által, és az ember nem törődnek vele. Nagyon sokféleképpen szólít az Úristen. És az is megtörténhet, hogy igen, az álomban szólít meg. Jákobban is ezt olvassuk. Az álmában megszólította őt az Úristen. Az a Jákob, aki eddig nem törődött Istennel, nem olvassuk, hogy imádkozott volna, hogy az édesapjával együtt volna imádkozni. Nem olvassuk azt, hogy mielőtt az apját átverte volna, megkérdezte volna Istentől, hogy neki erről mi a véleménye. Akkor sem kérdezi meg Istent, amikor menekül, hogy meneküljek, vagy inkább maradjak. Nem foglalkozik ő Istennel. És ezért Isten mégis utolérjük. Nem döbbenetes? Nincs hová menni a pusztában van. Éjszaka van, azt hiszi, hogy most utolér engem, vagy talán a testvérem, de nem a testvérem itt volt, hanem az Isten itt volt. Mert nekünk ilyen Istenünk van, hogy mindenáron utol akar élni bennünket. Nem élhetsz úgy soha, semmi, vagy túl sokáig, hogy egyszer csak utol ne érjen az Úristen. Nem járnyban történik ez, vagy máshol. De a Zsák utcában mindenkiben van az Úristen. Vár rád. Mit álmodik Jákob? Így olvassuk az új fordítású Bibliában, hogy légy járvár, ami egészen az égig ér. Akik a régi fordítást ismerik, vagy a még régebbieket, azok tudják, hogy régen még írt a Biblia, hogy egy létrátát, még régiesen nagykorjátát. Most nem megyek ebbe bele, hogy miért lehet így is úgy is fordítani. A lényeg az, hogy valami olyan lát, ami az Isten egészen közel jön hozzá. Angyalokat lát, és hallja, hogy az Úristen megszólítja őt, beszél vele. Kérdezhetné valaki, hogy tiszteletes úr, honnan tudja nagyon biztosan, hogy ez az álom valójában az Isten üzenete volt, és nem Jákobnak a színes lelke termelte ezt az álmot, hiszen álmodhatjuk azt, amit mi szeretnénk elérni. Honnan tudom olyan biztosan, hogy valóban Isten szólította meg Jákobot? Hát először is azért kedves mert a Biblia így írja. És fogadjátok el tőlem ezt a tanítást is, hogyha valami úgy ír a Biblia, az úgy fogadjuk el. De mivel az életben nagyon-nagyon sokat foglalkoztam az álmokkal, és hogy miért álmodunk valamit, vagy hogy a Szentírásban mit jelentenek az álmok, tudok egy titkot, kedves testvéreim. Én pedig azt tudom, hogy ha Jákob a saját reményeit álmodta volna, akkor azt álmodta volna, hogy ő ment lentről felfele. Ő van lent, fent az Úristen, és fogja magát, és addig mászik, ameddig eléri az Úristen. Jákob ilyen történetű ember volt, mindent el akart érni. Ha Jákob csak maga álmodná ezt az álmot, az ő vágyainak a kifejeződése lenne, akkor arról szól ez az álom, hogy Jákob felérkezik az Úristenhez,
És megragadja az Úristen, és azt mondaná neki, hogy na te Isten, hol van az, amit nekem ígértél? Hol van az, amit a nagyapámnak ígértél? Hol van az, amit az édesapámnak ígértél? Milyen Isten vagy te, hogy nem tartod be a szavadat? De Jákob nem ezt mondta. Egészen arra más támodik Jákob. És éppen innen látom és tudom, hogy nem ő termelheti magából az állam. Tényleg Isten keresés megszólal. Mit mond neki Isten? Fogozzatok meg, mert olyan mond, amit el sem lehet képzelni. Azt várnám, hogy Isten azt mondaná Jákobnak, hogy na te az ember, na te bűnös, na te hitvány, aki becsapott a testvéredet az édesapádat. Na most tudd meg, hogy minden tökre fog menni az életedben. Elmenekültél előtt? Erről nem tudsz elmenekülni, hogy meglátod, hogy ilyen szörnyű lesz a életed. De nem ezt mondta az Isten. Olyan mond, amit Jákob magától nem találhat ki, amit te sem találsz ki magadtól. Azt mondja neki az Úristen, én veled leszek, megsegítelek. Akárhol mész, veled leszek. Hát ilyen Isten van nekünk. Hogy minket bűnösöket, akik a szemünk kiütne rajtunk a bűneink, akkor nem tudnánk önmagunkat se elviselni, nekünk mégis azt mondja, hogy szeretlek téged, gyermekem. És azt akarom, hogy erre jöjjön az életed. És én megígérem neked, hogy veled leszek. Még csak azt sem mondja, hogy végeztél, bűnöztél, és én ennek ellenére szeretlek téged. Ezt imádkozzá tudjuk gondolni. Nekünk ilyen kedves mennyei van, minden áron meg akar minket menteni. Tehát akik bajban vannak, nyomorúságban, zsákutcában az életük, nekik is azt mondja, hogy ne félj, veled leszek, megsegítelek, mehetegyél. És aki azt hiszi magáról, hogy elkerülheti a találkozás Istennel, annak is Istenhez fogja mondani, veled vagyok, ilyen kedves Istenünk van nekünk. Igaz, hogy amikor Jákob éjszaka felébred, aztán visszaalszik, aztán reggel megint felébred, akkor többen rá, hogy történik. Ez azért is érdekes, mert rendszerint reggelre elfelejtjük azt az álmot, amit éjszakára. Ő nem felejti el. És reggel, amikor felébred, akkor rémül meg. És akkor többen rá, hogy itt Isten utoljára előtt. Mert csak játszadozott az Istennel, vagy nem is törődött vele. És ez az Isten, akivel ő nem foglalkozott, ez ilyen jóságos, ilyen kedves, és a szívére egy égület járja át. Ez körülbelül olyan kedves testvéreim, nem tudom, hogy valaki átélde közületek ezt a szörnyű intézést. Vagy egy nagy társaságban vannak ismerősök számomra, ismeretlen emberek is, és elkezdesz valakit szívni. Valakit, akit te nem ismersz személyesen, csak hallottál róla valamit. És elkezded ócságolni, és elmondani róla ezt is, azt is, hogy te miket tudsz az emberrel, meg miket követett el. És akkor egyszer csak abban a nagy társaságban, ahol te szívsz bőszen valakit, egy valaki feláll. És azt mondja, hogy az, akiről eddig beszéltél, az én vagyok. Honnan veszed te ezeket a dolgokat? Miket beszélsz te róla? Honnan veszed ezt a merészséget, bátorságot, hogy így beszél róla, amikor nem is ismersz engem? Ha valakivel ez megtörtént, azt mondhatnám, biztos azt szeretne volna, hogy nyíljon meg alapod a föld, és süllyedjen minden estől. Meggyarjuk az Istennel. Miközben szídja őt nagyon sok ember, és miközben csak erre vagy arra használjuk már ennél, nem tudatosul bennünk, hogy ott van. Ő jelen van. És egyszer csak történik velünk olyan, hogy rádöbbenünk, de tényleg itt van az Isten. És ez megtörténik velünk itt a templomban. Itt van Isten köztünk, így élhető. Vagy megtörténik, hogy hazamész, és otthon döbbensz rá, hogy innen itt van és itt van az Isten. Vagy hosszú útra indulsz, és a hosszú úton egy kirándulás alatt döbbensz rá, hogy Isten itt van. Velem van, egy nem sokat gondoltam rá. Eljártam én a templomban, egy jó ember volt, nem volna, hogy ennyire jelen van, és itt van Isten mellettem. Megtörténik, hogy egy nagy betegségben, egy nagy bajban, egy nagy hiba, végtelen bűnelkörítése után döbben rá az ember, hogy Isten mégis itt van. És ez számunkra az első dolog, hogy megrémülhetünk, hogy én csak tudom, hallott, hogy miket mocskolunk, és hogyan beszélünk egymásról, egymás hátra. Hallott Isten. És tényleg megvédem el, hogy se feljen. De megint jön az ő ígéretével, itt vagyok, veled vagyok. És ma is ezzel az ígérettel mentünk haza a templomból. Az, ahogy Isten velünk van. Akármilyen teher nyomna a szíved, akármilyen menekülésre lennél most, vagy akármilyen nehéz terhek lennének az életedben. Isten ígéri, hogy veled vagyok, ne félj, ne retteg, a javadat akarom. Mit mondhatunk erre? Csak ennyit mondhatunk, hogy köszönöm Istenem, itt van a szívem, neked adom. Tele van mindenféle bűnös vágyal, teherrel. De te alkottad Istenem is. Én most ezt neked adom. És kérlek, Uram, töltsd meg az én szívemet, örömmel, hittel és semmiséggel. Rövidíts imádság, de énekeljünk együtt.
hogy életünk színesedjen megszabadja Isten által. Válaszoljuk az ilyen hirdetésre. Énekeljük énekeskönyvünk 462. annak udatáló szakaszát. 462. énekeljük. Az első szakasz így kezdődik. Itt van szívem, neked. Mennyei áldott jó Atyánk, eljöttünk Te hozzád ebbe a hajlékba. Eljöttünk Te hozzád azért, mert így tudjuk, és így szeretjük, és számunkra így jó, hogyha időnként újra és újra hozzájöhetünk, mert nálad a Te közelségedben elcsendesedik, megpihen, megnyugszik a mi szívünk. Áldunk Téged, Istenünk, hogy Te itt vagy ebben a hajlékban. Ugyan Te ígéreted, a Te szavad nem üres szó, amikor azt ígérted nekünk, hogy ahol ketten vagy hárman összegyűlnek a Te nevedben, Te is ott vagy közöttük. Így köszönjük meg, hogy hétről hétre, évről évre, nemzedékek óta itt ezen a helyen olyan sokan kaptak békességet, elhűlést, reménységet. Olyan sok szem nyílott meg itt ezen a helyen, és olyan szív nyílott meg sok ezen a helyen, és olyan sokan esküdhetnek hűséget egymásnak ezen a helyen. És fiatalokért áldunk Téged, Atyám, akik megfogadtak, hogy Te hozzád Krisztushoz mindörökké hűségesek maradnak. Áldunk mindazért, Atyám, amit ezen a helyen, vagy valahol máshol, ami szülőfalunkban, ahol felnőttünk, átélhetünk egy templomban, minden békességet, örömöt és reménységet. Ma Isten tiszteletet is neked köszönjük meg, és köszönjük, hogy ma újra elmondtak kedvesen nekünk. Te mindig ott vagy, közel vagy hozzánk,
És ha mi nem is látunk téged a vigyorgó szemünkkel, akkor is mellettünk leszel, vagy most is, ha életünk mélységben van, zsákutcában van, hogy felrakod előttünk a te világosságot. Köszönjük, hogy otthon is leszel velünk, hogy válsz bennünket, terített asztallal, hogy gondoskodsz arról, hogy jó kedvet tudjuk elfogyasztani az ebédünket. Áldunk azért, hogy ha most családok a délután összegyűlhetnek, együtt tudnak örülni, ünnepelni, elfogyasztani az édesanyag, nagymama által készített ünnepélyi ebédet. Köszönjük azért, Atyám, hogyha jó kedvé, öröm, békességet a szívünkben. És kérünk, legyél velünk ma délután, és ma éjszaka, és a jövő héten minden áldott. És könyörgünk, legyél velünk, hogyha nyomaz bennünket valamilyen teher, ha lelkismeretünk kímasz, a félünk a tegnaptól, a jövőtől. Atyám, kell nekünk mindig reménységet, bízalmat, a te jóságos szereteteddel. Könyörgünk, segíts, hogy eljünk vissza te ígéreteiddel. Olyan sokszor mondtad és elmondtad nekünk, hogy te szeretsz bennünket bűneink ellenére. Könyörgünk, segíts bennünket, hogy üres újra ne kövessük el ugyanazokat a tévedéseket, hibákat, gonosz bűnöket, amit már olyan sokszor megbocsátottál nekünk. Nevelj minket egyességre, taníts bennünket egyé lenni, nevelj minket úgy, hogy napról napra szentebbek, jobbak legyünk, így megérkezünk te hozzád az örökké valóságba. Így állj bennünket, legyél ma is szeretteinkkel, sok-sok idős testvérünkkel, betegekkel, gyötrődőkkel, hadd érezzék meg, hogy bennük vagyunk, imádkozzunk értük, és imádkozzunk azért, hogy a mi közösségünk, gyülekezetünk gyarapodjon, erősödjön, növekedjen és fejlődjön szeretetben. Így legyen áldott a nevek, hogy meghallgatsz bennünket. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kegyelmünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, éppen mi is megbocsátunk az ellenünk vérzőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert ilyen az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Kedves testvéreim, nagy örömmel hirdettem a gyülekezetnek, hogy a mai vasárnapra megérkezett a Kiinginek a legújabb száma. A kis gyülekezeti lapon most egy összeadott formában jelenik meg, együtt jelenik meg az augusztusi, és együtt jelenik meg a szeptemberi szám. Sokkal több van itt a kiállatán, mint ahányan a templomban vagyunk, és azt hiszem mindenki tudja. Feladatunk az, hogy vegyünk belőle, vigyünk belőle, adjuk át szeretteinknek, ismerőseinknek, szomszédoknak, nem jutottak el a templomban. Így jelezzük nekik is, hogy számítunk rájuk, gondolunk rájuk. Aki úgy érzi, hogy szereti ezt az újságot továbbra is segíteni, kérem majorságban is, versenyes adományával, tegye ezt meg, segítsen ahogy a gyülekezeti lapon folyamatosan meg tudja jelenni. Hirdetem jelentem a gyülekezetnek, hogy a ma délutáni Isten tiszteleten Domokédi Béla mezőregényi lelkipásztor fog hirdetni. Ő lesz a vendégünk, mi magunk egy keresztelésre elmenjünk, még a lelkipásztor családjában is néha van egy családi esemény. Tehát kérem fogadják el, hogy nem veszünk otthon, és kérem fogadják a ma délutáni elérdesemet. Hirdettem a kedves gyülekezetnek, hogy a jövő héten csütörtökön kórus próbát tartunk, elkezdtük már a múlt héten az énekkari próbákat. Nagyon szeretettel várunk a régi, az új, a még újabb kórustagokat, akik most kezdik úgy érezni, szeretnének részt venni a gyülekezetek munkájában is. És nagy-nagy örömmel hirdettem, kedves testvéreim, azt a rendezvényünket, amire tavaly novemberben készülünk. Tavaly novemberben szerveztünk első alkalommal úgynevezett gyülekezeti napot, és azóta dédelgetjük a szívünkben a vágyat, a reménységet, a terveket, hogy az idén újra megszervezzük. Ugye azt korábban már hirdettem magam is, a jövő héten szombaton, szeptember 27-én gyülekezeti napot szervezünk, ami abból áll, hogy a gyülekezet aprajártatában is, egészen kicsi gyerekeket is, karonülőket is, fiatal gyerekeket, óvodásokat, kisiskolásokat, a legidősebb. Mindenkit szeretettel várunk délelőtt 10 órára. A gyülekezeti terem előtt süteménnyel, kaláccsal, kávéval, tejával fogjuk majd fogadni a kedves vendégeket. Körülbelül 10:30-kor jövünk majd a templomba, ahol a mi ünnepi napunk családi istentisztelettel folytatódik, ami azt jelenti, hogy a legapróbb gyerekek is itt lehetnek,
mindenki szeretettel várunk, ez egy rövidebb istentisztelet lesz, körülbelül 11 óráig, amikor majd ketté válunk, az egészen kicsi, a kisebb gyerekek, a mi munkatársaink, akik átvonulnak az új gyülekezeti teremben, ahol foglalkozás lesz velünk, vigyázzunk rájuk, és nagyon-nagyon sok érdekes dolog van kitalálva számunkra, a kicsi gyerekekről beszélek, amit most nem sorol fel, mindenhol legyen néhány meglepetés is. Mondják otthonnak a bácsához, hogy meglepetés lesz. A nagyobbak, tehát a nagyobb gyerekek, a tínédzserek és a felnőttek, azok mindig maradunk majd a templomban, ahol előadást hallgatunk meg, Puska János Szent Király lelkipásztor testvérem ad elő nekünk Unokáink szüleinek címből már érezzük, hogy minden nemzetű benne van, tehát ezzel mindannyian haladunk. Közben, ameddig előadáson vagyunk, odakint foglalkozás lesz a gyerekekkel, és készülni fog a finomeddig. Melegétel fog készülni, nem hideg étellel várunk majd a kedves gyülekezetek, hanem melegétel készítünk elő. Reméljük szerint egy órát az kész is lesz, és mindenki asztalhoz várunk, és asztalhoz ültetünk. Délután megint izgalmas programok várunk ránk, nem részleteszek minden, lesz egy úgynevezett imasíta, ami még nem volt a mi gyülekezetünkben megszervezve, azoknak, akik szeretnék elcsendesedni, picit odafigyelni arra, hogy hogyan lehet kapcsolatban lépni Istennel egy zörgőzajos világban, amiben élünk, de lesz a gyerekek számára buborékház, meg buborékfoci, meg reményeim szerint itt lesznek a Szent Király területén, vagy a gyülekezetünkhöz tartozó motornézik és fiatalok és éviselnek is. Ez is egy érdekes találkozás lesz. Ha kérdezi valaki, hogy mit tehetünk ezért a napért, az első dolog, hogy kérem ezt a maradó gyülekezetet, hogy imádkozzatok azért, hogy ez a napunk Isten áldásával teljen. 400 meghívót osztottunk ki. Ha 400 meghívóra minden családból kettel válaszolunk, akkor 800-at kell legyünk a templomban. Hát először is arra kérek mindenkit, imádkozzunk azért, hogy akiket hívtunk, akiket meghívtunk, akik hallják ezt a hirdetést, azok jöjjenek el, vegyenek részt ezen az ünnepen. Azon kívül, ha gyakorlatilag valaki segíteni akar, hölgyekhez fordulok, aki teheti, kérjük, hozzon egy kis társíteményt. Nem kell fizetni az egész napért. A kis társíteményen járuljunk hozzá, hogy színesebb és gazdagabb legyen az, ami az asztalra kerül. És egy különleges hirdetés, ha valaki tud disznózsírral segíteni, azt nagyon-nagyon nagy örömmel fogadjuk és várjuk, akkor ez igazán gulyással disznózsírral készül. Ha valaki hallja ezt a hirdetést, és úgy nézve, hogy segíteni kérem jelezzel. Kérem is a kedves lezsitereket, hogy a záróének áldás után vonuljunk át a gyülekezeti terembe, ezt még megbeszélést tartsunk. És a hölgyeket kérem, hogy várják meg az én páromat a templom előtt, hogy együtt beszélnek olyat, amit csak ők tudnak megoldani, és amivel nekünk férjében nincs elégülésünk sem. Jól kell ezt megcsinálni. És végül hirdetel, kedves testvérek, hogy ezzel a mai Isten tisztelettel, ami Isten tiszteleteink sugárzását, az élő közvetítését a Facebookon befejezzük. Jövő héttől áttérünk a YouTube videómegosztó csatornára. Megjelentettük többször, hogy lehet feliratkozni, várnunk kellett, ameddig kerül annyi feliratkozó, hogy átvonulhassunk oda. Tehát holnap jövő héten ne keressenek bennünket a Facebookon, szombaton se keressenek, mert nem fogunk élőben közvetíteni a gulyásegést. Az jöjjenek is segíteni. Azt hiszem, hogy érte a viccet is. Tehát nincs élő közvetítés szombaton, és vasárnap pedig a templomból pedig a YouTube csatornán fogunk közvetíteni. Segíteni fogunk azoknak, akik kezdetben még nem tudják, hogy ez mit jelent, és hiszem, hogy mindenkinek esztétikailag is egy jó élmény lesz majd, ha elhagyjuk ezt a közösségi csatornát, és egy másikat önre fölvezni. Köszönöm a kedvességet, hogy ilyen hosszú hirdetést is elhallgatnak. Most pedig adjunk hálát Istennek, énekeljük a 90. Zsoltárt. Yeah.
az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, az Atyának szeretete, a Szentléleknek közössége maradjon mindnyájan.